Száztos kacok! Üdít mindenkinek a Fallout New Vegasnál. Folytassuk, és ott alapajtuk pontosabban egy picit visszább, mint alapajtuk, mert ugyebár a játék lefogyott, én meg menteni, meg nem tudtam. Viszont nem sokan megint eljutunk oda, ahol mennünk kell. A Brotherhood of Steel-es bunkerhez akarunk elmenni. Fél pillanat az egész. Szerintem én is rakhatom a fegyvert. Jaj, nem csak az aknákat, nem. Pontosabban ezek ilyen powder charge-ok, hogy nem is tudom, hogy minek nevezi a játék. Lényegében taposó aknaként használják őket az egeren meg rakoncátlankodik, de már rendbe is jött. Csak az a fránya kábel nem akart viselkedni. A távolban nincsen senki, de ott látok valakit. Na mindegy, olyan, inkább csak haladjunk tovább oda, ahol a legutoljára egész csúnyán lefogyott a játék. Azóta már eltelt körülbelül... Lehet, hogy több mint egy hét. Nem volt időm játszani, de... Szinte mindig így kezdtek egy új ilyen felvétels sorozatot, hogy bejelentem, hogy nem volt időm nekem foglalkoznom a játékkal. Lehet, hogy már itt unalmas is, lehet, hogy folyton ilyeneket mondok. Na de itt az átkozott homokvihar kellős közepén, ami egész fura egyébként ez a homokvihar. De teljesen felesleges megjegyzéseket tennem rá. És én csak azt furcsálom, hogy ilyen pici helyen van egyébként. Itt, hogyha jól emlékszem, akkor sima bark skorpiók voltak, azok annyira nem hátborzongatók. Pontosabban teljes mértékben azok, de nem tudunk nekem sokat ártani. Szóval nem izgatnak. A bunker, meg hogyha jól tudom, akkor itt van valahol? Nem biztos, hogy a nyíl azt jelöli, azt hittem, hogy megint le fog fagyni a játék. Oké, a nyíl az csak simán ide mutat ennek a völgynek a közepében. Szóval nekünk kell megtalálnunk a bejáratot. Erre van egy kis trükk szerintem, nem biztos, hogy működni fog, de a local map-et használni kéne. Ja, teljes mértékben nem fog működni. Na mindegy, körbenézünk. Nincs itt olyan sok bunker bejárat. Sőt, szerintem meg is találtuk a mi bunker bejáratunkat, de nem vagyok benne biztos. Mert azt hiszem, itt több is van. Szóval itt az a probléma, hogy több is van. És a homokviharban kicsit nehéz tájékozódni. Nem vagyok benne biztos, hogy lehet, hogy ez egy mesterséges homokvihar egyébként. Ja, és ez az, ami Brotherhood of Steel-es bunkerünk. A követőjemet jól kizárták, barmok. Hello, haver. Oké, tesó. Nem akarom a ruhámat odaadni. Wow, haver. Én csak egy szegény hölgy vagyok, és egyből le akarsz vetköztetni. Nem. Mi a fene történik itt? I've told you what to do. Strip off your clothes and equipment or face summary execution. Will you comply? Oké, akkor azt hiszem együttműködök. Take it all off and hand it to me. Then come inside and through the door at the rear of the chamber. Paladin Ramos is waiting for you. Hát okés. Le is vették a ruhámat ezek a perverz férgek. Brotherhood of Steel-t azt szeretem, de mégis olyan ellenszenvesek, olyan fura népség. Aki a követőim mit mondok. Ti meg tudjátok menteni az életemet, csak szerintem a ti nem, nektek még megvan a fegyveretek. Rendben. Paladin Ramos, őt kell keresem. Te vagy az? Még szép, hogy te vagy az. Normally I would have already shot you, but I'm under orders to bring you to the Elder. Will you come peacefully? Nem, csak visszaálltam, azt hiszem, megyek. Ja, menjünk ahhoz az Elderhez. I'll take you to him. Follow me closely, or you'll be shot. Igyekszem, haver, nem lenne túl mókás, hogyha lelőnének engem. A Brotherhood of Steel-es küldetés, mert az egész hosszú egyébként és összetett. És most azt hiszem beszélek is mindjárt ezzel a csávóval, csak berakom ezt a Still in the Darkot. Hello. Elder McNamara. How did you find us, stranger? And do tell the truth. Oké, a hangod nem illik a hajszínedhez. You took an extreme risk in coming here. My policy towards trespassers has not been lenient. The security of this bunker is my foremost concern, and I take pains to minimize our exposure topside. For this reason, I might be interested in contracting with an outsider who can accomplish certain tasks, some basic, some a bit more involved. An NCR ranger has begun to set up post in one of the other bunkers up top, for example. I want him driven off. Understood?
Azt hiszem, el tudom intézni. Very well. I'll be interested to see how thoroughly and efficiently you carry out your mission. Paladin Ramos will escort you back to the bunker's entrance and set you loose. Notice that I said loose, not free. You are not free to carry the secret of this bunker's location beyond Hidden Valley, until I'm convinced that you're capable and dependable. To underscore this point, you'll be fitted with an explosive collar. Wander off and it will detonate. Focus on your mission, and you'll be fine. Hát oké, ez egyáltalán nem hangzik jól, de hogyha ennyibe kerül a bizalom... Rendben, tesó, itt van minden cuccom. Szóval, mi az, hogy megtelt az eszköztár? Egy pillanatra miért telt meg az eszköztár? A játék miért csinálod ezt? Megijesztettél. Na most akkor ezt fel tudom venni a color mellé. De én nekem ez a reading glass kell, glasses pontosabban. Plusz 4 ezek kesz. Minden bizonnyal a föld alatt van valahol. Annyira nem lényeges. Bár még egy fegyvert azért elő kéne venni. Nem is tudom. Legyen mondjuk ez. Ezeket a revolvereket úgyis nagyon ritkán szoktam használni, lényegében soha. Néha azért nekik is adhatnék egy kis akcióidőt. Ja persze, még homokviharban. De remélhetőleg hamar megtaláljuk azt a NCR-os csávot, és mivel lényegében barátok vagyunk az NCR-ral, remélhetőleg meg fogja érteni, hogy elküldöm a picsában. Hogyha nem, akkor meg úgyis lesz valami speech check, amit én meg tudok majd valósítani. Azért még XP-t is kapnék, szóval ez a megoldás nekem sokkal, de sokkal jobban tetszik. És a kérdés már csak az, hogy milyen messze van a mi kis barátunk, és hogy jól áll el nekem ez a nyakörv, és nagyon-nagyon jól áll. Úgy nézek, mint ami rabszolga. Rendben, akkor menjünk le ide, itt ez csak egy dísz lényegében. Azt hittem, hogy netten tudok vele csinálni valamit, oké, kezd már velem van, csak ezt akartam megtudni. Na, NCR-os vaszklap, itt vagy. Nem. Ha! Got some claws on you, little lady. I like that. What can I do for you? Nagyon menő sideburns you have there. Most hirtelen átmentem angol kommenterbe. Ki vagy te itt? Azt hiszem... Tegyük is fel a kérdést, mert is nem. Dobbs is my name. I'm an NCR ranger operating out of Camp McCarran north of here. Reading man by birth, though. Well, I thought I might set up a safe house in one of the bunkers here. Between the remote location and the dust storms, I figured it was ideal. Of course, it seems a lot less remote since you showed up. Plus, I haven't been able to get my radio working, and a safe house is no good without one. I reckon I'll stick around a while, patrol for troublemakers, see if I can get that radio working. Szerintem kell menjen innen. Standard practice. Rangers operate on our own most of the time, and that's how we like it. Usually we call in our positions to McCarran to be relayed to other Rangers, but I can handle myself. I'm sure as hell not going to lose any sleep on account of a goddamn broken down radio, but it will shorten my stay if I can't fix it. Na, ez egy eléggé rossz lokáció valóban. Ha menj innen! Oh, and in your expert opinion, why would that be? You've seen that with your own two eyes? God damn. I knew Cook's gang passed through these parts about that frequently, but I didn't know they holed up here. Be a rude awakening to find 15 of those merciless bastards looking down at me snoozing on my bedroll. Yep, I'd be better off setting up an ambush along one of their routes to catch stragglers. Thanks for the information. You may have saved my life. Bizonyám, baby. És szerintem most ki is foglak rabolni téged, hogyha nem bánod. Ó, ez nem is számít rablásnak, kár, hogy csak egy csomó szar van nálad. Te mi vagy itt? Read journal. Finally, got started getting this place in order. Put out in our supplies to last a while. Swept up some. Oké, ezt nem is értem, hogy miért olvasom fel. Olvassuk el a következőt. Uram, atyám, ez túl hosszú, ezt nem akarom ezzel húzni az időtöket, hogy elolvasom. De hogyha akarjátok, akkor ti olvassátok, én nem fogok az utatokba állni. Ezek az ajtók meg szerintem használhatóak. Hé! Mindjárt le is csekkoljuk, hogy mi lehet az ajtó mögött. Ha tudtommal ez nem a Brotherhood of Steel-nek egy része. Gyors mentés ezelőtt
Kíváncsiak, hogy mi lehet meg. Szerintem igazából egy csomót kő lesz, mert ez a részben van omolva igazából. Majd mindjárt megtudjuk. Csak hát ugye bár előtte fel is kéne törnöm valahogy. Na, ó, micsoda meglepetés. Számítottam rá, és adjunk is egy órát, hiszen egy pöppet meg vagyunk sérülve. Plusz amúgy is az éjszaka között van. Tudjátok, mint aludjunk még. Ugyebár éjszaka van. Aludjunk mondjuk 3 órát, aztán utána már úgyis elkezd világosodni. És hanyadika van? Aha. 11. hó 13. Ugye nem péntek? Na, nem, hogy nem péntek. Szerencsé. Itt van még az emberük? Nincs itt senki? Oké, még nem világosodik. Azt gondoltam, hogy hajnal 5-kor már világosodna, de nem. Miért is világosodna, még tök korán van akkor? Végül is tél van lényegében. Majdnem tél pontosabban. Ez megijesztett engem. Nincs rá szükség. Gondolom, olyan 6 körül kezd el világosodni. Szerintem lemegyünk a bunkerbe, aztán visszajövünk, és már világos is lesz. Ha csak nem kell... Nem minden, hogy egy egész napot eltöltenünk oda a bunkerben. De most megint le kell raknom minden cuccomat szerintem. Ez egy nagy szar. Hója, ezt mi nem akarjuk feltörni. Elmentesom. Szerintem nem ölnek meg, hogyha feltöröd az ajtót egyébként, csak azért... Mégiscsak vörös ajtók azok soha nem jók. How did you resolve the situation with the ranger? Gone. Why did he leave? And what makes you think he won't be back? Haver, elintéztem a dolgot, legyen annyi elég. Yes, you exploited his fear of powder gangers very effectively. The collar includes a microphone, you see. Part of the test. He'll keep his distance, setting ambushes, never suspecting that these bunkers house something far more dangerous to him than criminals. Well played. Since you completed your assigned task, I will allow you to come and go from the bunker freely. So let's get that collar off you. There, that's better, I hope. Now that we have that bit of unpleasantness out of the way, there is a matter that I would like to discuss with you. Stop by the command room when you can. Oh, and bear in mind, if you end up betraying us, we will know it. And there will be no mercy. Félek, haver, félek. Igazából nincs túl sok indokom hátba támadáshoz, szóval nem is nagyon fog előfordulni. Viszont most el kell kísérni őt a szobájához, de szarok arra, haver, én nem fogok pedig sétálni, inkább várok, aztán futok. Sokkal logikusabbnak tűnik nekem. Most már csak meg kell találnom az ő kis irodáját. De szerintem már meg is találtam. Szerintem ennek nincs is semmi baj, haver, ne nyújj hozzám. Ja, meg is van. Még nem, ez még csak a második szint. De lehet, hogy itt egy piciket mennem kell, aztán már ott is vagyok. Nem emlékszem erre a helyre. Mármint, hogy a felépítésére célzok természetesen. Hello, baby. When you first showed up on our doorstep, I'll admit at first I didn't know what to think. After giving the matter some thought, however, I've decided that an outsider could be of great use to me right now. However, I will not force you to help us. Should you refuse, you will be allowed to leave here. Though no, we will be keeping an eye on you. Pedig én segíteni akarok. Outsider? Are you willing to help us? Meg szép, hogy segíteni akarok, haver. Then allow me to explain our situation. This bunker is currently locked down, allowing no entry or exit, with you being one of the few exceptions. In exceptional cases, teams are sent out to investigate sites or retrieve materials deemed too important to ignore. 3 such teams have gone missing recently, and the news of their disappearance has not yet been widely spread to avoid undue concern. In order to maintain the peace and adhere to the strictures of the lockdown, I need to send someone else to discover what happened to them. Ezzel örömmel, haver. I'm glad I can count on you. Oh, and one other thing. The patrols each had a holotape detailing their missions that you can use to track them. The shielding of the bunker prevents us from actively tracking them, but their positions should show up on your map once you get to the surface. Should our worst fears become realized,
Please bring back all 3 of the holotapes from the patrols. Otherwise, bring our brothers home. I've given the order that you be given access to some of the equipment our scouts and patrols have scavenged over the years. You won't be allowed to purchase any prohibited equipment, but hopefully some of what's available will prove useful to you. Köszi, haver. Ezzel most nem tudom, hogy adott-e nekem lehetőséget a vásárlásra az ő kis boltjukban, de annyira nem is zaklat engem. Hey. You're the outsider that's been given Dead leave to hair. wander around freely. Desperate times call for desperate measures, I guess. Name's Harden. I'm the head paladin of this chapter, and I think we might be able to help each other out. I don't know what the Elder talked to you about, but I can tell you this chapter is in trouble, and he's at the center of it. Are you willing to listen to what I have to say? Mesélj csak, haver, mesélj. As you may have already heard, this entire base is under a state of lockdown. No one goes out except small patrols at night. Most of the chapter has been sealed in here for years, and those few who were outside when the lockdown was initiated are forbidden from returning. Morale has plummeted as time has gone by, and many of our current paladins haven't seen combat outside of training simulations, and all because of the Elder's explicit order that no one be allowed in or out. The only way things will change is if a new Elder is installed. Miért akarnánk egy új Eldert? De most komolyan, haver, ne legyél mesekfej. I don't know. I've gone through our records dozens of times looking for a precedent regarding the dismissal of an Elder and come up with nothing. The people who are most likely to know how it could be done are also some of McNamara's strongest supporters, so they refuse to help me, which is why we're having this conversation. An outsider such as yourself would arouse less suspicion asking questions about such matters. The fact that the Elder has some tasks for you means his faithful won't suspect you, and you have a line open to the man himself. In short, you're in a perfect position to help me. Will you at least think about it? Azt hiszem nem, tesó. I half expected you to say that. In which case, I'll continue to pursue the matter on my own. Should you continue dealing with the Elder and find yourself beginning to see my point of view, I'll be around. Oké, haver. Jobban bírom azt a csávot, mert neki rendes haja van legalább. Szóval nem szívesen váltanám le a mostani Eldert erre az új emberkérem. A haj számít, igenis számít. Nagyon-nagyon sokat. Ezzel most nem akarom elszomorítani a kopaszodó nézőmet, hogyha egyáltalán vannak. De igenis számít sajnos. Sokkal szimpatikusabb nekem az az ember, akinek szép, dús haja volt. Lehet, hogy ősz, de dús. És az őszhaja az nem mindig negatívum. És legalább messzire kell mennem, legalább 3 pozícióra kell elmennem, azt vágom, és... Hé, nappal nincsen homokvihar? Csak éjszaka? Szerintem ez amúgy tényleg egy ilyen védelmi mechanizmus. Mesterséges homokvihar itt szerintem. Bár nem vagyok benne biztos, nem tenném le a kezemet. Én arra tippelnék, hogy mesterséges, hiszen a Brotherhood of Steel az sok technológiának a tulajdonosa. Ezt inkább úgy fogalmaznám, hogy sok technológia áll a rendelkezésére. Szerintem simán tudnak készíteni egy mesterséges homokvihart. Remélhetőleg nincsen túl messze a mi kis barátunk, mert itt nem soká egy elég veszélyes zónába kerülünk. Egy kifejezetten veszélyes zónában. Vagy halálkarmoktól, vagy szupermutánsoktól hemzseg. Vagy egyiktől sem, és csak összekeverem valamivel, viszont itt már megint jön... Itt kentaurok vannak, hogyha jól láttam, akkor egy kentaurt láttam. Ja, még szép, hogy kentaur. Meg a hang elég furán vágdosott össze-vissza, ezt nem értem, hogy megcsinálod játék. Why you do this? Ne tedd ezt. Lehet, hogy nem ezzel a pisztolykával kéne lennem. Máseket itt csupa radioaktivitás. Van egy olyan megérzésem, hogy a célzó amúgy csak szerintem fura. Most mindenért nyálni fog? Van egy olyan megérzésem, hogy az itteni emberkék az egy pöppet halott. És miért nem tölt újra rendesen a csávó? Nem is húzzon meg a ravaszt. Csak viselkedjen, mert játék nem akar viselkedni.
Még valahol van egy vörös pont a térképünkön, és még valóban veszélyben is vagyok. Ahogy te koponya is. Ja, tényleg itt baszott nagy a radioaktivitás, akkor én gyorsan húzzuk a csikot. Akár el is tehetném ennek a ruháját, de nem szeretem a power armorokat, szóval... Ennyit erről? Bár... Nincs is meg a tréningem hozzá szerintem. Még visszatérhetek hozzá, hogyha meggondolom magam, de minden bizonnyal nem fogom. Ójaj. Radioaktivitás az nem jó, nem szeretem egyáltalán. Te meg minden bizonnyal egy egyenlenség oda a pisztolyomon nem nagyon tudok megölni. Főleg, hogyha nem tudok célozni, de ezt szerintem le akarom váltani a játékot, de meg ezt, hogy leváltsam. Késletetve volt az egész.